Viharossá fokozódó szél holnap délután éri el a szélerőssége maximumát, az jelentősen rontja majd a hőérzetet. A holnap délután a mínusz 4, mínusz 5 fokos levegőben a 60-70 km/h széllökésekkel együtt majd a mínusz 15, mínusz 20 fokosnak érezzük a levegőt. Nem ijesztgetés, nem hangulatkeltés, egyszerűen tény, újra hideg front érkezik hazánk fölé. A szakemberek szerint a leghidegebb időszaka következik az idei télnek. A szibériai eredetű léghullám nem elrettentésként viseli ezt a nevet, egész egyszerűen a földnek erről a részéről zúdul be a markáns hideg levegő. Igen, zúdul, hiszen erős szél kíséretében érkezik. Mai nap este folyamán északnyugatira fordul, kezdetben megélénkül, késő estétől megerősödik, sőt az éjszaka második felétől egyre gyakoribbak lesznek majd a viharos széllökések. Ezzel párhuzamosan több fokkal hidegebb, szibériai eredetű, kontinentális hideg levegő zúdul be a dévényi kapun keresztül a Kárpát-medencébe. Rohamosan csökkenni fog estétől a hőmérséklet. Holnap a reggeli órákban mínusz 7 fok körüli értékeket mérhetünk. Az esőt estétől havazás váltja fel. A markáns hideggel együtt azonban a havazás is megszűnik, és egy szeles, fagyos időjárás telepszik az országra. Fischer Imre szerint ez egy ideig nem is fog változni. Következő napokban is marad az erőteljes északi áramlás, köszönhetően annak, hogy Észak-Európa fölött egy anticiklon épül ki. A mai mediterrán ciklon nyomában újabb ciklon érkezése a következő napokban nem válható, mivel az anticiklon fogja átvenni a térségünk fölött is az irányítást, azonban az északi áramlás tartósan meg fog maradni, következő napokban is marad az igen hideg téli idő, több fokkal a sok évi átlag alatt alakulnak majd az értékek. Ebben változás a következő egy hétben nem várható. Sokszor ébredhetünk majd befagyott szélvédőkre az elkövetkezőkben, a prognózis szerint térségünkben szombaton mérséklődik majd a szél, ekkor akár mínusz 10 fok közelébe is hűlhet a levegő, mínusz 7, mínusz 8 fokos éjszakákra számíthatunk a jövő héten, nappal pedig fagypont körüli maximumok várhatók. Ez tehát azt jelenti, hogy a mostani téli időszak leghidegebb szakasza következik. Az látszik, az körvonalazódik, hogy a következő egy hét várhatóan az idei téli periódusnak a leghidegebb napjai lesznek. Tartósan derült szélcsendes helyeken, ahol vastagabb hótakaró fog majd kialakulni. Jelenlegi számítások szerint ez inkább az országnak az északi, északkeleti felén lehetséges. Ott éjszakánként majd akár mínusz 15-20 fok körül értékeket is lehet majd mérni. Nem csalás, nem ámítás, érdemes felkötni a nadrágot az előttünk álló napokra, és hogy mit tehetünk még a tél ellen, arra Jóka írt csattanós választ, miszerint várjuk a tavaszt.